Ez az Én egyedül is megoldom program, ez nagyon sok nőnek lehet ismerős. Egyedül is megoldom programnak a feloldásáról, illetve ennek az egésznek a mechanizmusáról szeretnék beszélni, hogy hogyan is alakul ki. Mert ezt tapasztalom igazából a klienseimmel is, hogy amikor együtt dolgozunk, akkor nagyon sok probléma abból adódik, hogy gyakorlatilag mindent a nő egyedül kell, hogy megoldjon, vagy ő saját maga vállalja, vagy valahogyan ez így alakul, és nagyon-nagyon elfáradnak benne, és nem igazán tudnak utána kilépni ebből a mókuskerékből. Úgyhogy ez az Én egyedül is megoldom program, hát egy elég erős jelenség, pláne ma a nagy emancipált világban, amikor a nő ugyanúgy dolgozik, vezeti a háztartást, esetleg még szép is, tehát igényes, ad magára, jár sportolni, tehát megvan a saját kis élete, és közben még így magára vállal gyakorlatilag mindent is, ami nem biztos, hogy az ő feladata lenne. És nagyon sokszor kívülről azt látjuk, hogy ezek a nők, itt egyébként nagyon sokszor, amikor átesünk, tehát hogy amikor így magunkra vállalunk mindent, akkor nagyon sokszor egy ilyen igavonó ló állapotába kerülünk nőileg, tehát energetikai szinten is, és a végén teljesen kimerülünk, kifáradunk. És tehát nagyon sokszor látszik az, hogy kívülről természetesen, hogy milyen talpra esett, milyen ügyes, mennyire erős, mennyire határozott, mennyire szuper, de ugyanakkor pedig belülről ez a nő teljesen kizsigereli sokszor saját magát. És csak hogy ennek az erőnek gyakran nagyon nagy ára van. Mert miközben kívülről úgy tűnik, amit felsoroltam, hogy nagyon erős, nagyon sok mindent elbír, belül egyre nagyobb a fáradtság, egyre nagyobb a stressz, egyre nagyobb a terhelés, egyre jobban így össze tud zsugorodni belülről ez a női attitűd, ez a fajta hozzáállás az élethez. És nem arról van szó, hogy valaki reggel úgy kell fel, hogy na most akkor én megváltom a világot, és fú, de milyen kemény és erős leszek, hanem ez idővel alakul így ki. És hogyha ebből a szempontból közelítjük meg, akkor nagyon erős az a mintázat, amit nagyon sokszor a családunkból és a gyerekkorunkból hozunk. Itt most kétfelé szeretném választani ezt az utat, mert az egyik az, ami nagyon mélyen a tudat alattinkba lesüllyedt mintázat, amiről nem biztos, hogy mi tudatosan tudunk. Mire gondolok itt? Arra gondolok, hogy például biztosan hallottatok már az örökölt sorsról. Az orvos Tóth Noéminek van az Örökölt sors nevű című könyve, és amikor egyfajta mintázat generációról generációra öröklődik, és ezt adják át, ezt adjuk át, akár mi anyánk, a lányainknak, és így tovább. És ezt érdemes tudni, vagy érdemes akár egy családfakutatást is megnézni ilyenkor, hogyha valaki szeretné a mélyére ásni, mert ennek történelmi háttere is van. Méghozzá a II. Világháború idején, amikor a férfiakat elhurcolták, és tényleg nem voltak fizikálisan jelen, akkor gyakorlatilag a nőnek nem volt más választása, nem volt más lehetőség, mert meg kellett oldani. Ugyanúgy meg kellett etetni a gyerekeket, ugyanúgy élniük kellett, és nagyon sokszor ebben az időszakban erősödtek meg. Valakinek lehet, hogy a déd nagymamája volt ilyen helyzetben, valakinek lehet, hogy a nagymamája, valakinek az nagymamája, teljesen mindegy,
ez a minta, ez a mintázat generációk óta akár ismétlődhet. Lehetséges, hogy a következő generációnál már ott volt mondjuk egy férfi a családban, de mivel a nő ezt a mintát látta, mondjuk az adott kislány ezt a mintát látta az édesanyjától, ezért ő is ezt viszi tovább, ezt adja tovább. Tehát ez a generációs része, amikor mondjuk nem feltétlenül közvetlenül láttuk, de ettől függetlenül nagyon sokszor ismétlődik ez, és utána egy tudattalan működéssé válik, tehát hogy ez nem tudatos lépés, tehát hogy senki sem akar beleszakadni a feladatokba, vagy úgy egyáltalán az életbe, hanem azt szeretnék, hogyha mindenki jól működne. Tehát ez az egyik része, amikor generációkon át ismétlődik valami, és ennek van egy történelmi oka, hogy ez miért történt akkor úgy, ahogy. Tehát például, ha valakinek a déd nagymamája volt egy ilyen nagyon kemény, nagyon férfias nő, akkor őt az adott szituáció tette azzá, viszont lehet, hogy az ő kislánya már úgymond csak a mintát viszi tovább, nem egy kényszer állapotot old meg ezzel a működési mechanizmussal. Tehát, hogyha mellette van egy férfi, de ő ezt a mintázatot hozza az édesanyjától, akinek a második világháborúban a férje nélkül kellett megtanulnia boldogulni, ő ezt a mintát viszi itt is. De itt már van egy férfi, de ő ezt a férfit kvázi kiszorítja, mert megtanulta, hogy anyu is mindent egyedül csinált, akkor ez a jó, ez a normális. Tehát még egyszer hangsúlyozom, ez nem tudatos, ez egy tudattalan minta. Tehát gyakorlatilag ez a férfira is hatással van, mert mi fog történni, minél dominánsabb, minél erősebb, és sajnos erőszakosabb is egy nő, a férfi annál jobban megtanul alkalmazkodni, és hátrébb szorul, és a végén így leheveredik a kanapéra, és azt mondja, jól van, babám, csináld. És nagyon sok esetben nem is vesszük észre. Így lesz a férfinak olyan érzése, hogy nincs is rá szükség, ez a baj. Pont. Gyakorlatilag egy férfi onnan tudja, hogy szeretve van, onnan tudja, hogy szükség van rá, hogy akár ki is mondjuk neki, hogy figyelj, nélküled én ezt nem tudom, hogy oldottam volna meg. Az a férfi, akire szükség van a családjában, ő soha nem fogja elhagyni a családot. Az a férfi viszont, aki azt érzi, hogy hát itt nélkülem is megy minden, mint a karikacsapás. A gyerekek meg vannak etetve, a számla be van fizetve, a hűtő tele van, tisztaság van, rend van, tehát hogy az asszony az úgy mindent intéz és mindent visz, akkor az a férfi nyugodtan érezheti azt, hogy ha én most innen kivonom magam a forgalomból, akkor sem történik semmi. De hogyha nőként és partnerként vagyunk egy házasságban, vagy akár egy párkapcsolatban, akkor az a férfi is közösen viszik a terheket. És nem az van, hogy az egyik beleszakad és belerokkan, hanem közösen viszik a terheket. A második világháború és az onnan hozott nagymamáink, dédanyáink, ükanyáinktól való mintázat, ami aztán egy tudattalan szintre süllyed le. Ezt úgy képzeljétek el, hogy van a tudatos tudatunk, ahogy most én itt vagyok, beszélgetünk, fogod a telefont, nézel engem, esetleg válaszolsz, írsz. Ez a tudatos tudatunk. Aztán van egy kollektív tudatalattunk, például az, hogy mindenki tudja, hogy volt egyszer egy második világháború. Ezt mi már annyira nem tudjuk. Illetve tehát az, amit a társadalom így ránk nyom, meg érezzük, ez a tudatalattunk. Aztán van egy saját egyéni tudatalattunk, azok a mintázatok, amik mondjuk gyerekkorunkban történtek. És most szeretnék rátérni a másik fontos részre, hogy nem biztos, hogy generációkon áthidaló, majd én megoldom egyedül program futott mondjuk anyáinknál, dédanyáinknál és a többi, hanem az is lehet, hogy ez gyerekkorban aktiválódik, mégpedig a következőképpen, hogyha valaki kislányként azt tanulja meg, hogy akkor kap figyelmet, szeretetet, elismerést,
ha segít, ha alkalmazkodik, ha csöndben marad, ha jó kislány, ha úgymond problémamentes, hogyha nincs terhére senkinek, ha segít anyunak a kistesóval, tehát, hogy a szeretet és az elfogadás az valamilyen feltételhez van kötve. És ilyenkor is ki tud alakulni, tehát az egyik a történelmi hátterünk, generációs minta, a másik pedig az adott egyénnek a gyerekkorában kialakult egyfajta mintázat. Hogy kislányként azt a programot ültetik ide be a kis fejébe, hogy akkor vagy szerethető, akkor vagy jó kislány, ha vigyázol a testvéredre, ha szépen csöndben maradsz, és befogod a szádat, és csak enni használod, ugye valakinek ez ismerős, lehet gyerekkorából, vagy ne hisztíz, ne akaratoskodj, tehát hogy le van tiltva gyakorlatilag mindenről, ami az ő belső érzéseiről, vágyairól, bármiéről szól. Ezért gyakorlatilag megtanulja már nagyon kicsi, fiatal gyermekkorában azt, hogy ő csak egyedül saját magára számíthat. És aztán ezekből a felnőtt kislányokból, nőkből, asszonyokból, édesanyákból lesznek azok a nők, akik ezt tanulják meg, és ezt viszik tovább, hogy majd akkor leszek szerethető, majd akkor még jobban szeretni fognak, elfogadni, hálásak lesznek nekem azért, amit én leteszek az asztalra a családomért, a gyerekeimért, a férjemért, na majd akkor végre meghálálják, meg elismernek, meg még jobban fognak szeretni, de sajnos ez nem így szokott lenni. Hanem pontosan fordítva. Hányszor szokott az előfordulni, akár így mémekben is látjuk, nem tudom, a Csingisznek a videóit, hogy az anyját, vagy nem tudom, egy nőt kifigurázva idegből főz, vagy nem tudom én, és mindig az van a fejükhöz vágva, hogy na itt van, hogyha én nem lennék, akkor éhen döglenétek meg, stb. De nem szabad hagyni magunkat egy ilyen állapotra eljutni, mert sajnos annak mindenki megissza a levét, legfőképpen a nő is. Tehát, hogy ebben a szerepben nincsenek győztesek, itt csak vesztesek vannak. Na és visszatérve így a gyermeki, kora gyermekkori létünkhöz, hogy ilyenkor a gyermekben kialakul egy nagyon erős összekapcsolása annak, hogy akkor vagyok szerethető, ha szükség van rám. Ha én fontos vagyok. Ha én valamit le tudok tenni az asztalra. Ez a második ilyen mechanizmusa ennek a majd én mindent egyedül programnak a kialakulásában. Mert nem mindegy, hogy hogyan, tehát hogyha adunk, hogyha valamit leteszünk az asztalra, nem mindegy, hogy azt milyen lelkületből tesszük meg. Például, ha dacból, tehát, hogy na, csak azért is megcsinálom, mert majd én megmutatom, hogy mire vagyok képes, vagy egy vágyból, hogy végre elismerjenek és szeressenek. Ez a kislányként, amikor ezt tanuljuk meg. De az eredmény sajnos mindig ugyanaz, hogy mély belső kimerülés, ami aztán fizikálisan is megbetegítheti az embert. És ez a fajta mintázat, amikor gyerekként, kislányként azt tanuljuk meg, hogy így vagyunk elfogadhatóak és szerethetőek, nagyon sokszor ezt tovább visszük a felnőttkori énünkbe is, akár a párkapcsolatunkba is, hiszen azt mondjuk, hogy a párkapcsolatunk a legnagyobb tükör. És mint egy kis puzzle darab, az fog hozzám illeni, amilyen én vagyok. És hozzá is pontosan az fog illeni, amilyen ő. Tehát tökéletesen tud utána kapcsolódni ez a puzzle darab. És általában ezek a nők
tipikusan olyan férfiakat választanak, akik kicsit passzívabbak, akik egy kicsit, hát mondjam ki, lustábbak, tehát hogy ez a jaj, majd ráérünk arra még, ez a Pató Pál féle, hogy vagy Spanyolországban mindig mondják, mañana, hogy nem kell itt idegeskedni, majd holnap. Na hát ezek a férfiak ilyen típusúak, pontosan azért, mert a nő meg ez a gyerünk, csináljuk, menjünk, tegyük bele magunkat, tehát hogy ő nem bír azért megülni a fenekén, és pontosan egy ilyen párt fog bevonzani, aki nem annyira aktív, hanem inkább passzív, viszont a nő aktív. Na most ezt az egyensúlyt kellene kiegyenlíteni, hogy a nő mondjuk itt van aktivitásban, a férfi pedig itt van. És egy kicsikét a nőnek kell passzívabbnak lenni, és egy kicsikét aktívabbnak lenni a férfinak. De hogyan tudjuk ezt megtenni? Hát úgy, hogy egy kicsikét lejjebb tekerjük így magunkban ezt az aktivitást, és hogyha mondjuk a férfi, aki leheveredett a kanapéra, mert tudja, hogy egyébként úgyis be lesznek fizetve a számlák, meg úgyis mindent megcsinál majd helyettem az asszony. Nyilván ez sem tudatos, tehát hogy itt nem akarom bántani a férfiakat sem, és a nőket sem, hanem egyszerűen szeretnék, ez az egész így ki tudjon egyenlítődni, ez a jó szó, egyenlítődni. Tehát az aktivitását tekerjük lejjebb a nőnek, és a passzivitását kellene följebb tekerni a férfinak, és akkor így tudnak kiegyenlítődni, és így tudna találkozni a kettő. És akkor nem érezni azt a nőt, hogy mindent ő cipel, mindent majd én egyedül megcsinálok, és a férfi sem távolodna el egyre jobban, mert azt érzi, hogy nincs rá szüksége. Mert ebben az esetben szokott az megtörténni, hogy akár félrekacsingat, vagy már réges-régen belépett egy szerető a képletbe, ahol viszont szükség van rá. Ahol viszont azt érzi, hogy ott igenis szükség van rá. Pont ennyi. Úgyhogy ezt így lehet egy kicsikét orvosolni, hogy delegálom neki a feladatot. És akkor nézzük tovább, hogy sokszor ez miért is nehéz. Azért is nehéz delegálni a feladatot, mert kislányként azt tanulta meg, hogy ő mindig egyedül csinál mindent, sőt, lehetséges, hogy kislányként mondjuk segítséget is kért volna, ha lett volna kitől, de mondjuk nem volt, vagy ha segítséget kért, akkor az volt rá a válasz, vagy azt érzékelte, sokszor ki sem kell mondani, hogy teher, hogy nyűg, hogy csak a baj van vele. Ezért gyerekkorban ez a séma, ez a mintázat beragad, oda szépen mélyre lesüllyed a tudatalattinkba. Követően ezért nehéz számára még egy alap dolgot is megkérni, hogy nem tudom, tegyük föl, a párkapcsolatban élnek, a nőnek nincs autója, a férfinak megvan. És nem meri még azt sem megkérni, hogy vigye már el a munkahelyére, ami mondjuk nem lenne nagy kerülő, hanem, de még inkább ezt is elhallgatja, mert azt tanulta meg gyerekkorban, hogy akkor jó, akkor szerethető, akkor elfogadott, hogyha nincs vele gond, ha nem teher, ha nem nyűg. És ezért a párkapcsolatában is ugyanezt teszi, és nem tud kérni. Olyan ez számára, minthogyha nem tudom, így valami óriási nagy dolgot kellene tenni. Akkor van az, hogy sokszor, tehát hogy ezek a nők, akik úgymond, most bocsánat mindenkitől, aki ilyen üzemmódban éli az életét, tehát igavonó lóként gürizik és megy előre és hajt, azoknál ez nem tudatos, tehát hogy nem direkt akarnak mondjuk megbetegedni, vagy direkt akarják kizsigerelni magukat, hanem nagyon sokszor egy ilyen hátsó tudat alatti működés van. És azért nagyon nehéz ez, mert ehhez kell egyfajta bátorság, és kell egyfajta szembenézés azzal, mert
az, hogy ki milyen családból származik, az egy igenis nagyon fontos dolog, de nagyon sokszor úgy érezzük, hogy eláruljuk a szüleinket, hogyha mondjuk ránézünk ezekre a gyerekkori mintákra, mintázatokra. Pont a napokban láttam itt TikTokon egy videót, hogy nem tudom, hogy hívják azt a srácot, egy pszichológus, asztrológus, nagyon érdekes kombináció egyébként, hogy így, mintha a laptopon zongorázna, egy ilyen zenei aláfestés van, hogy a kliens így mondja az első konzultáción, hogy nekem csodálatos gyerekkorom volt, és akkor a következő alkalommal is, hogy csodálatos gyerekkorom volt, de néha volt olyan, hogy nem adtak enni. Szóval, hogy mindenkinek csodálatos gyerekkora volt, mindenkinek a lehető legjobb anyukája és apukája volt az ő tudása szerint. Ők a legjobb tudásuk szerint tették bele azt, amit beletettek a mi nevelésünkbe, a gyerekeiknek a szeretetébe, nevelésébe. Persze vannak nagyon durva esetek is, de azért a nagy többség megpróbálta beletenni az ő tudásának a legjobbját, a legjavát a gyermekének a nevelésében. Szóval itt most nem arról van szó, hogy pálcát kell törni a szüleink feje fölött, de igenis fontos szembenézni sokszor ezekkel a tudat alattiba lesüllyedt mintázatokkal is. Úgyhogy igen, tehát nagyon sokszor ezért nem tudunk segítséget kérni, mert egy ilyen gyerekkori minta égett be, hogy nem akarok teher lenni, hogy inkább megoldom egyedül, inkább hallgatok, inkább befogom a számat, inkább eltűröm, inkább lenyelem. És gyakorlatilag ezek azok a fontos, akár fizikai jelzések is, pszichoszomatikailag, erről sokszor beszéltem már, de fogok is, míg azt hiszem, hogy nem elégszer, hogy ilyenkor tudnak kialakulni azok a betegségek, mint például a nőgyógyászati problémák, és mert hogy elfojtok magamba valamit, akár egy ilyen dolgot, és ugye ott van mellette a fizikai kimerültség, ami szintén nagyon legyengítheti az immunrendszert, és táptalaja tud lenni annak, hogy megbetegedjünk. A másik ilyen érdekes dolog, hogy azt tanuljuk meg, ami már inkább egy felnőttkori dolog, hogy csak úgy van jól, ahogy én csinálom. Tehát az egyik az, hogy nem tudok segítséget kérni, és annak az okait visszafejtettük, hogy miért nem, mert gyerekkoromban azt tanultam meg, hogy nem szabad segítséget kérni, mert akkor teher leszek, vagy nyűg leszek a szüleimnek. De a háttérben sokszor ott dolgozik egy másik fontos része is ennek, méghozzá pedig az, hogy nem tudjuk kiadni a felelősséget a kezünkből, mert attól félünk, hogyha kiadjuk, nem fogják megcsinálni olyan szinten, olyan minőségben. Hát így takarítani a WC-t csak én tudom. Csak én, kizárólag. Tehát Isten ments, hogy valakinek odaadjam. De itt azért be kell látnunk azt is, hogy nem biztos, hogy ugyanúgy meg fogja csinálni, vagy úgy csinálja meg, mint hogyha én. De legyünk egy kicsit megengedőek ezzel kapcsolatban, hogy akkor azt mondom, hogy nem, lehet, hogy nem úgy van megcsinálva, ahogyan én szeretném, de el tudom fogadni, mert segítség volt, és ezért hálás tudok lenni, és ezt meg tudom köszönni. Mert levette azt a fajta terhet az én vállamról. Igazából ezt meg kell tanulnunk felosztani. Szóval nagyon sokszor ez is fut így a háttérben, hogy azért nem tudunk segítséget kérni, mert gyerekkorban ezt tanultuk meg, a másik pedig azért nem kérünk segítséget, mert azt hiszük, hogy a másik nem tudja jól megcsinálni. És ez a probléma. És ennek is van egy mélyebb gyökere. Méghozzá az, amikor szintén, hogyha gyerekkorra megyünk vissza, ha mondjuk egy olyan családban nőttünk föl, ahol a szülők elváltak, és mondjuk a kislányként
lány azt hallgatta egész gyerekkorában végig, azt a panaszáradatot, amit az apjáról az anyja mondott, hogy mert minden férfi ilyen, olyan, megbízhatatlan, nézd meg apád is milyen, stb. Stb. Ez is egy programozás, ez is egy tudattalan programozás, tudat alattinknak a programozása, és ezt ültették belénk. Tehát itt már eleve 2 szinten sérül a bizalom a férfi felé, ezt szokták a pszichológiában apasebnek is nevezni, amikor tegyük föl a fizikai szinten, tehát a gyereknek, a kislánynak az apukájával nincs meg a kapcsolódás, sem fizikailag, sem lelkileg, tehát nem tudnak kapcsolódni, már csak az idő hiánya miatt sem. Illetve a másik része pedig az, hogy közben pedig anya ott futtatja a nem tudom én milyen programot, hogy minden férfi ilyen, és szépen elülteti ezt a kis magocskát az én gyermeki lelkembe, és már nem is tudok úgy nézni apára, és ilyenkor nagyon sokszor van az, hogy egy ilyen kognitív diszonancia, hogy igazából én szeretem az apukámat is, meg az anyukámat is, de mivel mondjuk anyával élek, ezért nem merek szembeszállni vele, hogy megvédjem apát, inkább beállok abba a sorba, hogy akkor együtt szidjuk apát, hogy igen, ilyen, meg olyan, meg minden férfi ilyen, és akkor általánosítok, mert nem akarom elveszíteni az ő szeretetét sem. Szóval, hogyha az anyukánktól azt halljuk, hogy minden férfi ilyen, és el fog hagyni, és meg fog csalni, és nézd meg apádat, akkor eleve egy bizalomvesztés van. Mert a saját bőrünkön tapasztaltuk egyszer, hogy valóban elhagyott, másodszor pedig már belénk raktak egy tudattalan mintázatot, és én ilyen bizalmatlansággal fogok belépni majd a felnőtt életembe, és fogok kezdeményezni egy párkapcsolatot, és sokszor úgy fogok ránézni a férfira, hogy hagyjad már, loser. Na, és ilyenkor van az, hogy nem merek neki delegálni feladatot. Ilyenkor van az, hogy bármi, amit megcsinál, az nem jó. De hogyha nem jó, akkor egy idő után nem is akar, nem is fog majd próbálkozni, mert egyszerűen megunja azt, hogy nincs sikerélménye, hogy bármennyire is szeretné boldoggá tenni az ő nőjét, feleségét, asszonykáját, nem tudja, mert ennek semmi nem jó. És ez a kis lóláb innen lóg ki, gyerekkorból, és azokból a mintázatokból, amit mondjuk gyerekként anyukánk így nem direkt, hanem szintén egy tudattalan programozással beleültetett a kis fejünkbe. Úgyhogy ez a bizalmatlanságnak a másik ilyen mélyebb háttér programja, amit sokszor futtatunk felnőttként is, csak nem merünk, vagy nem tudunk még a mélyére nézni. Itt van még egy olyan is benne, amit említettem az előbb, hogy valahogy úgy lesajnáljuk a férfit, hogy jaj, hát ő nem tudja, hát a gyereket megfürdetni, de hogy, hát hol tudná ő azt normálisan megfürdetni, de miért ne tudná? Tehát, hogy lehet, hogy elsőre nem úgy csináljam mondjuk, mint ahogyan én, de hogy van egy ilyen lekicsinlése, vagy egy ilyen gyermeki szerepbe való taszítása, hogy nem tekintem őt egyenrangú partnernek, és ezért nagyon el tudom venni az ő feladatait, mert úgy érzem, hogy én jobban tudom, és kialakul egy ilyen láthatatlan versengés, hogy én gyorsabb vagyok, én ügyesebben meg tudom csinálni, én nem tudom, jobban átlátom, jobban érzem. Ez nagyon demotiváló szokott lenni a párkapcsolatban, mert nem adunk teret. Nem adunk teret a másik félnek arra, hogy tudjon ő is részt vállalni, akár a feladatokban, akár a gyermeknevelésben, vagy bármiben. Sokszor mi nők türelmetlenek vagyunk, nehéz kivárni, nehéz azt mondani, hogy jó, leülök és megvárom, ameddig megcsinálod, mert akkor ott már ide, majd én megcsinálom. De ez nem egy jó
hozzáállás, mert ebből csak az lesz a vége, hogy a végén mindent egyedül kell majd megcsinálni, mert utána lehet, hogy egyszer megkéri, vagy megkérdezi, hogy segíthet-e, mondjuk elküldjük, másodszor is megkérdezi, harmadszorra már meg sem kérdezi, mert úgy is tudja, hogy minek fölösleges. És amikor így mindig átveszem a feladatot, akkor akaratlanul is azt üzenem a páromnak, hogy nem bízom benned. Azt üzenem neki, hogy ha nem a megfelelő módon kommunikálunk, ha nem egy egyenrangú partneri szinten kommunikálunk a másikkal, akkor nagyon könnyen felcsúszunk mi anya-szülő szerepbe, a férjünk, a párunk pedig lecsúszik egy gyerek szerepbe, és gyakorlatilag úgy kezdünk el vele beszélni, mint egy hülye gyerekkel, és akkor mi sérül? A 3 alapvető szükséglete a férfinak: a tisztelet, a hála, köszönet, és gyakorlatilag már ott van, hogy ő hiába tett meg mondjuk egy lépést a felé, hogy segítsen neked, megcsinálta, tegyük föl, az nem volt jó, ahogy ő megcsinálta, és utána kész, le van törve a lelkesedése, plusz nem kapta meg érte sem az elismerést, sem a tiszteletet, sem a hálát, köszönetet. Úgyhogy innentől kezdve ez a képlet gyakorlatilag így lezárul, és nincs is kedve tovább próbálkozni. Idő után hiába ajánlja fel a segítségemet, és nem fogadom el, akkor azt mondja, hogy edd meg, amit főztél, csináld akkor egyedül. Azt szeretném még hangsúlyozni, hogy itt nem arról van szó, hogy a nőnek úgymond egy olyan szerepbe kell lennie, hogy a férfi legyen fölötte, és tehát, hogy a nőnek kell, hogy megőrizze az autonómiáját. Mert nagyon sokszor a nők félnek attól, hogy elveszítik az autonómiájukat, ha mondjuk elfogadják a férjüknek a bankkártyáját, vagy kifizetik a nem tudom én mit, mert most már azért ebben a nagy nem tudom milyen emancipált világban van, hogy külön kassa, meg nem tudom én mi, tehát hogy félnek attól, hogy elveszítik az autonómiájukat, de ez egyáltalán nem erről szól. Mert hogy tehát hogy akkor, hogyha én segítséget kérek, az még nem jelenti azt, hogy én elveszíteném az autonómiámat. Az lenne a lényeg, hogy én tudom azt, hogy én önállóan megállok az élet nagy színpadán, és tudom, hogy mire vagyok képes, de tudok segítséget kérni, hogyha arról van szó, és el is tudom fogadni a segítséget. Képes elfogadni a támogatást, képes együttműködni. Ez az igazán jó párkapcsolat, amikor én egyedül is meg tudom állni az életben a helyet, de el tudom fogadni, hogyha együtt is teszünk valamit. A kapcsolat igazán egy jó, harmonikus párkapcsolat erre épül. Már beszéltem, de itt most még szeretnék egy kicsit visszatérni arra, hogy rengeteg nő szégyelli kimondani, hogy valamire vágyik. És ebben nagyon sokszor a férfiak is ludasak, méghozzá azért, mert nagyon sokszor megbélyegeznek egy nőt azzal, hogy aranyásó, hogy csak a pénze kell, hogy csak ez vagy az, de igazából itt nem erről kellene, hogy szóljon a történet. És nagyon sokszor manipulatív az ilyen viselkedés. És itt is, tehát hogy van egyszer egy ilyen új keletű dolog, hogy a férfiak nagyon sokszor megbélyegzik, illetve manipulálják a nőt azzal, hogy mennyire anyagias, vagy aranyásó, vagy nem tudom, követelőző, és ezért inkább a nők magukra vesznek egy ilyen szerepet, hogy akkor ő is beleáll ebbe a férfias energiába, de sajnos ennek nincs úgymond energetikai szempontból sem egy pozitív oldala, de még az elején azért ez nem lehet probléma egy kapcsolatban. Aztán már igen, én ezt gondolom. Egy óriási nagy probléma van, hogyha például ezt a mintázatot van, aki magára ismert, akkor érdemes ezen elgondolkozni, hogy nagyon sokszor nem szólunk, és hogyha tényleg magunkba akarunk nézni, és egy kicsit önreflexiót tartunk, akkor nagyon sokszor lehet, hogy nem mondjuk, de
gyűjtögetjük magunkba azokat a frusztrációkat, tehát egy idő után ez egy ilyen düh és haraggá válik. Hogyha sosem kérünk semmit, akkor egy idő után, tehát hogy azért belül ott dolgozik egyfajta harag. És ugye csalódás is, mert nagyon sokszor gondoljuk, miért ő nem tudja? Hát ő is itt van, ő nem tudja, de nem tudja. Lányok, tényleg nem tudja, mert nem gondolatolvasó, meg nincs kristálygömbje sem a férfinak, és gyakorlatilag mi a saját kis forgatókönyvünk szerint éljük az életünket, és azt gondoljuk, hogy a mi gondolataink, meg ahogyan mi összerakjuk a dolgokat, az csak úgy van. De nem, ott van egy másik ember, és fogadjuk el, hogy ő gondolhatja teljesen másképp, és érezheti teljesen másképp is. Na de elérkeztünk egy érdekes kérdéshez, ami sok mindenben választathat. Egyébként az egyik legfontosabb kérdés az, hogy mit nyerek azzal, és ez most jó, hogyha mindenki így fölteszi magában, hogy mindent én csinálok. Mert nagyon sokszor ennek van egy másodlagos hozadéka. Mit nyerek én azzal, hogy mindent egyedül csinálok? Milyen előnyöm származik nekem abból, hogy mindent egyedül csinálok, és most túlterheltség mögött, vagy amögött a mechanizmus mögött, hogy majd én mindent megoldok, ott van egy nagyon mély és belső meggyőződés arról, hogy végre értékesnek érezzem magam. Hogy csak akkor tudom magamat értékesnek érezni, hogyha mindent is én intézek. Tehát ez a másodlagos előnye, ez az előny származik belőle nagyon sokszor, hogy természetesen ez is nem tudatos, hanem sokszor tudatalatti, hogy én azt gondolom, hogy így én nagyon erős vagyok, én kontrollálok mindent, az én kezemben van, tehát nálam van az irányítás. Nyilván ugye itt beszéltünk a bizalom hiányáról is, hogy ez azért is tud kialakulni. És ez a nélkülözhetetlenség érzése, tehát hogyha én nélkülözhetetlen vagyok, mert mondjuk mindent én tudok, hogy kell befizetni a számlákat, hogy nem tudom, mikor jön a villanyóra leolvasó, hogy mikor kell a gyereknek, nem tudom én, ballagásra menni, hogy kinek mikor van a születésnapja a családban. Tehát, hogyha én nélkülözhetetlen vagyok, akkor az egyenlő azzal, hogy én biztonságban vagyok, igen. És egyfelől pedig ott van egy félelem, hogy ha ezt az egészet én leteszem, akkor lehet, hogy már nincs is rám szükség. És ezt is gyerekkorban tanultam meg, hogy csak akkor vagyok úgymond hasznos része a társadalomnak, hogyha mindent megcsinálok egyedül. És nagyon sokszor ott van az a fajta félelem, hogy ha mondjuk segítséget kérek, vagy tegyük föl, nem vállalok ennyi mindent magamra, akkor nem leszek elég értékes, akkor elhagynak, akkor már nincs is rám szükség. Úgyhogy nagyon sokszor van mögötte egy ilyen illúzió. Ez a valóság nem ad egy igazi biztonságot, sőt, a túlzott függetlenség és tehercipelés végül eltávolítja a férfit a kapcsolatból. Tehát pont az ellenkezője jön be, mint amit igazából én szeretnék. Tehát egy biztonságra vágyom, úgymond egy lelki biztonságra vágyom, de pontosan azzal, hogy én akarok mindent csinálni, azzal eltávolítom a férfit az életemből. Hogy ez a nagy túlzott függetlenség, mert úgy érzi a férfi, hogy itt rá nincs is szükség. És ez is egy tudattalan működés, hogy nagyon sokszor úgy építik fel ezek a nők az életüket, hogy mindenki tőlük függjön. Csak hogy a szeretet és a fontosság az nem ugyanaz. Attól, hogy én mindent el tudok intézni,
attól még nem biztos, hogy engem szeretnek is. Tehát, hogy ez a kettő között az óriási nagy különbség. És ugye attól is eltávolodik a férfi, mert itt az ő tekintélyeséről. Hogyha mindig mindent a nő old meg, akkor az ő tekintélyeséről, és ezért is fordulhat elő ilyenkor egy harmadik fél. Már például ott nem sérült még ez a fajta tekintély. És már az is egy intő jel lehet, amikor a férfi úgymond egy garázs férjé válik, már mostanában már nem divatos a kocsma, vagy mondjuk teljesen a saját világában éli az életét, és mondjuk belemenekül a videójátékozásba, amikor a férfi elkezd tovább bent maradni a munkahelyén, elkezd többet úgymond kimaradozni. Sokszor ez egy ilyen vészcsengő, már kell, hogy ott csilingeljen a fejünkben, a fülünkben. Megint csak ismételni tudom önmagamat, hogy a férfi oda tér vissza, ahol azt érzi, hogy szüksége van rá. Hogy elkezd úgymond kiszakadni a valóságból, és egy saját világot teremt magának. Teljesen mindegy, hogy az otthon a garázsban való bütykörészés, vagy a munkahelyén tovább bent marad, vagy a számítógép, vagy a telefonja mögé bújik. Teljesen mindegy, a lényeg az, hogy ő úgy érzi, hogy nincs rá szükség, nincs igazi kapcsolódás, nincs semmi gyakorlatilag már. Csak lehet egyfajta kényelem. És itt visszatérve a nőkre, hogy a valódi kapcsolódás az ott kezdődik, amikor már nem a teljesítményünkön keresztül akarjuk kiérdemelni a szeretetet. Amikor nem azért teszek meg valakinek valamit, hogy jobban szeressen. Nem azért főzök 12 féle fogást, nem tudom, egy vacsorára, meg nem azért, hanem azért, mert jól esik, azért, mert én szeretném adni, de nem várok cserébe semmit. Jó, nyilván jól esik az embernek egy köszönöm, vagy finom volt, vagy egyfajta hála, de hogy nem várom el, nem egyfajta elvárásból történik, és itt nagyon szorosan összekötődik ez is az önértékelésünkkel. Mert az egy nagyon téves út, amikor nem tudom, kitakarítom a házat, és szín szerint sorrendben vannak kivasalva a katonás rendben a férjem ingjei, és át sem érkeztem még lépni a ház küszöbét, én már azt várom, hogy na, milyen szép rendet csináltam, na, milyen jól megcsináltam ezt is, meg azt is. Tehát, hogy ne azért csináljuk, hogy ezt elismerjék, hogy buksisimi legyen, hanem azért, mert nekem ez jól esik, és szeretnék adni. És félre ne értsük, a nőnek azért van egy olyan szerepe, hogy a gondoskodás, ez az anyai gondoskodás, ez bennünk van, és ez jó is, hogyha van. De, és kell is, hogy a nő tudjon a férjéért megtenni sok mindent. És oda-vissza is kell, hogy tudjon ez működni. De ettől függetlenül nem várhatjuk el, hogy a másik ezért nekünk, nem tudom én, majd aranyérmet ad, vagy nem tudom, milyen műemléket állít. Mert ez az én feladatom, és ezért kell megtenni. És hogy nekünk kell saját magunkban ezt helyre tenni és rendbe tenni, hogy amikor elhisszük, hogy értékesek vagyunk, hogy csak úgy alapból értékesek vagyunk, már csak azért is, mert jogunk van az élethez, mert megszülettünk. És ha akkor is szerethetőek vagyunk, hogyha nem mi oldunk meg mindent. Sőt, tudunk segítséget kérni. Úgyhogy ez egy ilyen fontos lépés, amikor az ember felismeri azt, hogy nem kell kiérdemelni a szeretetet, nem kell mindig pedálozni, nem kell mindig tenni valamit. Beszéltem sok mindenről még, hogy jó lenne, hogyha megtalálnánk ezt az arany középutat, tehát hogy
torz függetlenség, amikor tényleg mindent én egyedül akarok csinálni, és magamnak fizetek mindent, és nem tudom én, és a másik véglete pedig ez a nagyon infantilis kislányviselkedés, hogy tényleg nem tudok semmit megcsinálni a párom nélkül. Tehát, hogy valahol itt is a középen, az arany középút a legjobb, amikor autonóm vagyok, tehát meg tudom állni a saját lábamon is, meg tudok állni a saját lábamon is, de befogadó is vagyok, tehát képes vagyok segítséget is kérni, és el is tudom fogadni azt. Hoztam a végére néhány ilyen önismereti kérdést. Az egyik az, hogy tudom-e bűntudat és szégyen nélkül képviselni a saját szükségleteimet és határomat. Tehát, hogy én meg tudom-e kérni a páromat, vagy a társamat, vagy hogyha nem vagyok párkapcsolatban, akkor a kollégámat, a barátomat, a barátnőmet, tehát, hogy meg tudom-e fogalmazni, hogy nekem mire van szükségem, és meg tudom-e húzni a határaimat, hogy azt mondom, hogy oké, én ezt értem, de velem ezt így ne engedd meg magadnak, mert nekem ez rosszul esik például. És a másik kérdés, hogy képes vagyok-e megengedni annak, aki segíteni szeretne, mondjuk adott esetben a páromnak, hogy a saját módján oldja meg az adott feladatot, és ne pedig úgy, ahogyan azt én elképzeltem. És akik párkapcsolatban élnek, azoknak pedig az a kérdés, hogy érzi-e a férfi mellettem, hogy tekintélye van, hogy fontos számomra, és értékes, és hogy tényleg őszintén meg tudom neki azt mondani, hogy szükség van itt rá. És szintén egy ilyen pár gondolat, hogy próbáld meg saját magadat is diagnosztizálni, úgymond értékelni, hogy ismerd fel ezt a programodat, hogy én egyedül is megoldom a mélyebb okait, azokat, amiket én is mondtam az elején. És ne akard ezt a túlterheltség által való hamis biztonságérzetet. És lehetséges, hogy valaki most egy olyan élethelyzetben van, hogy tényleg nincs fizikailag senki mellette, de akkor meg próbálja meg ezt tudatosan építeni, hogy mikor töltöm föl saját magamat. Tehát ne legyünk egy ilyen lemerült, kimerült akkumulátorral, éppen csak hogy vánszorgó lelkek, hanem próbáljuk meg saját magunknak is meghúzni a határokat, hogy oké, tudom, hogy most ezt túl kell élnem, mert mondjuk egy nehezebb időszakban vagyok az életemben, de utána ezt és ezt fogom csinálni, hogy fel tudjam tölteni saját magamat. Itt most nem kell nagy dolgokra gondolni. Egy másik ilyen fontos felismerés, amit szeretném, hogyha magatokkal vinnétek, kedves lányok, hogy engedj teret a férfinak. Hagyd, hogy a férfi értékes erőforrásokat adjon neked, időt, energiát, és sokszor pénzt olyan értelemben, hogy fogadd el tőle, hogyha meg akar hívni egy kávéra, fogadd el tőle, hogyha szeretne valamivel meglepni, és ezért cserébe légy hálás, tiszteld őt. És még egy, hogy találd meg a középutat. Ezt a nagyon önálló, nagyon autonóm nőt, és ezt a nagyon kislányos, valahogy kettőt össze kell gyűrni, hogy el is tudjak fogadni, de meg is tudjam csinálni egyedül is.